Jó estét kívánok! Engedjék meg, hogy pár percre megszakítsam az esti készülődés szokásos menetét. Azért teszem, mert fontos dolgokról szeretnék beszélni önökkel. Tudom, hogy látják a tévében, hogy olvassák az újságokban, és sajnos egyre többen érzik saját bőrükön is, hogy válság van. Gazdasági világválság. Válságtól hangos Amerika, Németország, Oroszország, az egész világ nyugattól keletig. Mi is veszélyben vagyunk. Igen, mi, magyarok is. 3 éve elkövettem egy súlyos hibát. Nem álltam ki önök elé, hogy elmondjam, nem mehetnek tovább úgy a dolgok, mint korábban. Megtanultam a leckét. Az én dolgom most az,